Gsida Jenő, karácsonyi utazás. Készülődés. Karácsony közeleg, Én állok itt az ablakom előtt, nézem a halkan pihenő havat, s egy kis bokrétás száradó fenyőt törölgetek. Masszívem is van, meg megdobban a kabátom alatt, és csilingeli ezer kicsi csengő. Karácsony közeleg, karácsony közeleg. Útban. Csodálkozol, te balga kisfiú, ma olyan végnak látszol. Csillagáros betlehemi éjben hívogat máma engem is a jászol. Megyek, megyek. Az ajkam úgy dalol, míg csörgős szánkóm megáll valahol, s letérdelve a kis Jézus előtt átnyújtom neki igaz ajándékul ezt a kis tépet bokrétás fenyőt. Kérdezem, mondd kis Jézuskám, december fagyon, szélen, havonta át miért nem hozhattam neked egy csokor édes piros orgonát? Most minden, minden fenyő és moha pedig tudom, hogy szereted a májust, és te neked is szebb az orgona. Az ünnep Menjből az angyal, égnek a gyertyák, kacag az ének, terítve az asztal, csak fáj hogy sose találkozik össze a karácsony az orgonás tavasszal. A kis Jézus beszél. Én szeretem a sápat arcot is, én szeretem a könnyes szemet is, cirógatom a merre bágyat főt, akinek nincsen tetrekész, merész, lüktető, harcos, piros orgonája, az hozzon egy kis álmodó gajat, sóhajtva síró imádság fenyőt, s az én kezem megáldja. Hazafelé. A gyertyák elalusznak a távolodó kórus altató, bűvös simogató mákony. Repül a szánkó, csörgős csengője csilingeli csendben, Édes karácsony, tündér karácsony, boldog karácsony. Kik messze voltak, most mind összejönnek a percet édes szóval ütni el. Amíg a tél a megfagyott mezőket karcolja éles, kék jégkörmeivel. Fenyőszagú a lég, és a sarokba ezüst tükörből bókol a rakotfa. A jó barát boroskorsóihoz von, és zsong az ének áhítatba zöngve. Csak a havas pusztán a néma csöndbe sír föl az égbe egy-egy kósza mozdony.